Ádámnak a faszakék, Ádámnak a faszakék. Szia! Sziasztok, Jupiter, és itt van velem Zeus. Szia! És sziasztok, és Jenga. Sziasztok! Sziasztok! Hello! Jenga, hol vagy? TGF-on. Én kérlek szépen otthon, a szomszéd mellett és a házba. Dombováron, Magyarországon, Európába, a kurva anyádon, ja? Megbeszéltük, hogy nem beszélsz hülyén. Jó van, bazd meg. Bocs. Bazd meg. Na, mi lesz, tesáim? Megyünk fejes? Nem szed hozzá. Jenga, megyünk fejes? Nem. Miért? Mert én most azt szeretném, hogy nem megyünk fejesre, mert most szettet javítok. A videó kedvéért. Videóra szettet javít. Hát miért nem? Mikor máskor? Nem úgy volt, hogy vettél egy nem tudom mennyi. De, Minket a... de inkább most följavítgatom. Mondjuk a faszom, és inkább rakok át egy szettet. Jenga, mit szól, vagy hogy ejtesz? Mi? És mit vettél tőle? Erőgető. Anyáda. Itt a Red Bull. Öj, geci! Halljuk csak akkor. Mindjárt 10 perc és rakok át egy Na én szett. tudom már. Itt jön, ott van fönt egy valami szar. Ott van meg ugró. Hogy van? Mindjárt fölhívom a bogit. Hát még nem. Én mesélte a szomszéd, hogy mit mondtál a boltosnak, amikor 11 000 kellett fizetned és 6 000 vittél. Most mi van? Hát tudod, amikor 11 000 forintot kellett fizetned a boltba, és csak 6 000 volt nálad, azt mondta a szomszéd, és azt mondtad a boltosnak, hogy egyezzünk meg abba, baby, hogy hazaviszem a cuccokat, és aztán hazak még egy 5 000. Megölt az a főlépét? A retmot, Megöltek. István Skynet-tel. ez le akar lakni. Szívd el. Ugyanannyira kopott, hát ezt nem hiszem, de majd összerakom vele. Kidobáltad. Bőzöl. Igen, és akkor folytatjuk is. Jenga? Hát ez mindig eltűnik valahol. Mindig közben elment a boltba chipset venni. Szép volt. Igen. Na mi kell nektek? Nem. Nem. Hát nekünk kéne a boltból Ja, chips. iszom. Chips, menjetek el és vegyetek. De úgyis jó. De az X, amit nem ölt már. De nincs vele, ti mikor lett Hát vele? nem lett volna volna. Hát én meg nem tudom. Erős. Nem erős az X, ami. Az X, ami olyan jó PvP-zik. Szamper az X, ami szerinted jó a Phil. PvP? Az X, ami. Úgy, hogy gyenge. Egy dolgot kérhetek? Jenga. Hát pont ezt akartam, hogy ne menj el. Csapasok. És itt van, le fog lakni. Jó megyek? Ó, jaj, de fog hullani. Úgy van meg. Lehet, föl. Ó, köszönöm. Mi van, mindig egy lútolja. Felútolta? Fel. Fel. Ó, Vigy.
Ezt itt lenne azt a gyerekek. Erőlködik, ott erőlködik. Ez kifagyott, várjál. Nem is esett. Janga, itt vagy? Ilyenkor itt vagy? Ja. Egy dolgot szeretnék kérni tőled, hogy amíg Vidi van, addig ne menj el. De. Hát ez hülye. Amúgy már nem fog elmenni. Biztos? Janga, és ma mész bulizni? És a haverokkal kihajnali 3-kor. Anyáddal leszek ma. Nem mondta? Nem. A picsába. Pont elment moziba. No. Rákészül biztos az estére. Valaki küld nekem 2100-at PLS. Melyik karidra? Jenga 02. Nehogy küld neki. Egy mentő. Mondom neki, küldjön nekem 2100, az küld 6000-et a köcsöggeci. Köcsön. Amúgy köszi. Szíve. És itt kell segíteni, drágám? Ha? Nem. Ádámnak a faszakék, Ádámnak a faszakék. Az amúgy nézd, hogy laggol. Figyeld. Ádámnak a faszakék, tudtátok? Ádikámnak a faszakék. Jaj, bocs! Kinek van XP-je? Senkinek. Akkor adjon valaki. Két encs is volt nálunk. Menj el érted, ilyen van 0-2-nek úgy sincs. Lefoglak és lelökök. Hát ezt nem hiszem. Milyen a nemi szerve Ádámnak? Mi van? Milyen színű a nemi szerve Ádámnak? Szexi. Amúgy nem tudom mi volt a kérdés, de biztos aranyos. Milyen színű a nemi szerve Ádámnak? Kék. Kék. Amúgy ki az az Milyen Ádám? nemi szerve van? Néha. Néha. Olyan nemi szerve van, hogy néha. Igen. És tudod mekkora? Na? Akkora. És ne, ki volt új rögök. Szerintem amúgy néha, de... Ja. De szedd már le őket, hogy nem még. Néha. Ádámnak a faszakék, faszakék. Jó van, ne ugassál, jó? Kösz. Ádámnak a faszakék. Ilyenre kaptál szót? Szabd le a faszom. Ez kentyós. Pont mint édesanyód. De van csípve. Be vagy csippezve, nem? Tuti a stomper adta. Mit? Hát a izét, a cuccot. Csak is. Neked vannak olyan ismerőseid, akik drogot árulnak. Nekem sose. Aha. Le fog lökni a vírus. Majdnem hallottuk két már. De azt ugye tudod, hogy a izének az anyukája is árul. Nem érdekel, kinek az anyukája árul. Az Írd le Zeus nekem, tesómnak. hogy a videóban ne hallatszódjon. Írd le nekem, hogy a videóban ne hallatszódjon. Figyelj, műsort kértetek, műsort kaptok. Na de írd le, hogy... Műsor kértetek, műsor kaptak. Na írd De le, ha hogy faszt kinek- kértek, faszt kaptok. Na kinek az anyukája árul? Mi? Kinek az anyukája árul? A tiéd, Zeuskám. Ja. Te, valamiért éreztem, hogy erre rendősz a válasz, és ki fognak lökni, és kilöktek. Jó van, Zeuskám. Én veszek enkiset. Addig van. Azért bekaphatod a faszt, ja? Megyek. Húzik, mondom. Akkor pont lejövök. Amíg megnyitjuk, fel kell vennem. Megnyitjuk. Oké, maradok még egy csomó könyvben. Én visszamegyek vásárolni egy. Engem ismersz olyan embert, aki árul drogot? Igen, anyád.
De durva cuccot árul, szóval vigyázz vele, hogyha kapsz belőle. Ez nem normális. De az lesz a címe, hogy a videónak, hogy Sky PvP, nem tudom, hogy addig része. Engem is. J. Janga, és idézőjelve, hogy Ádámnak a faszakék. Oké. Jenga, akkor meglátjuk, mennyi like fog jönni a műsorod. Remélem, én biztos, hogy bediszlájkolom. De miért? Ne diszlájkoljad már, Janga. Hát miért lájkolnám? És ott van! Ott az X, ami gyere már! Hullik. Ádámnak a faszakék, faszakék. Hullik, mint a szilva a fáról. Egy almafasz, 2, 2 katifasz, 3 picshafüst. Vagy az 4 név van, a faszom tudja. Ja, akkor 3, na, 1. Anyád. 2, csipkebakor vesző, 3. Csipkebakor vesz. Anyád nyáron. 4. A pék fasz a kék. Nem Ádámé? Hát most a péki, aztán Ádámé. Jenga, minek diszlájkolod, mondd már meg. Mert a pék fasz a kék. Le fogunk küldeni egy csatornára. Hát tudnád, hogy kell. Én tényleg ez az X skin, nem az az X skin volt, no? De a Skype volt még. Na, nagyon. Az. Olyan lesz, mint a Stompari, mindig gyengő szarra lett, minek nagyon fej. Mi van? Nem neked szóltok, Redli. Mi a faszom van, bazd meg? Ne beszélj már híjjel, Jenga. Fogd a pofád. Menj már belőlem, jó? Jó, ne ugass fel, bazd meg. Nem le akar engem, és nagyon úgy néz ki. Nem le akarsz engem szopni. Ezt nem mondhatnám Jengácskán. Jenga, Jenga, Jenga. Ja, de ha bajok lesznek Jenga. Na, szerintem ez a videó mindjárt ennyi is lett volna, ugye Jenga? Most ennyi is lett volna. Hála Isten. Ja? Sziasztok, én videó volt, és itt volt. Sziasztok. Köszönöm már. Sziasztok! És Jenga. Szevasz, bazd meg. Sziasztok.